Szegedi Erika és Sára Sándor köves káli birtokáról végtelen távlat nyílik. Csak a Káli medence távoli falvai látszanak. Az egymás mellett álló két nádfedeles ház közül a kisebbik eredeti formáját őrzi. Ez a régi porta a háziak kedvenc tanyája. Hiszem, hogy Magyarországon talán nincs is több ilyen hely, mint ez a birtok, ahonnan nem lehet másik házra látni, csak a hegyekre, csodálatos tájra. Hogyan bukkantak rá? Véletlenül. Abban az időben horgáztam, és itt akkor még volt egy pisztrángos patak. Eljöttem ide horgászni, Köveskál és a Káli medence, ez az ország egyik legszebb része. Ismertem ezt a medencét, mert az első játékfilmem egy részét itt forgattam. Mindenes akkor horgászás után lejöttünk egyszer ide. És ahogy jöttünk be ezen a Zsák utcán, akkor még ilyen papsajtok nőttek, és a házból még nem láttam semmit, és az volt az érzésem, hogy ez a hely nekem tetszeni fog. És bejöttem, és hát a látvány, az fogott meg. A tér, szóval az, hogy ilyen hatalmas nagy terület. Hát ti először rögtön kukucskáltatok, hogy van-e boltív. Hát volt egy pici boltív. Én meg a tájat néztem, mert tényleg úgy levegőt tud venni az ember. És mi volt itt, milyen épület volt itt, amikor ide jöttetek? Ez a pici ház. Szóval ez a kis ház. Ez teljes egészében így, ahogy most van. Tulajdonképpen alig kellett rajta valamit csinálni, meszelni, vakolni, és nem volt, szóval földes padló volt. És ennek a nagyon szép nádfedeles másik háznak a helyén mi volt? Ez egy pajta volt, egy ilyen romos pajta, tehát nem volt teteje és istáló. De nagyon régen ez volt a ház, egy ilyen pásztorház. És aztán az úgy éveken keresztül készült. Először a falak, aztán a teteje, aztán a belseje, és aztán elkészült, mint lucaszéke. Itt minden úgy épült, ahogy az embernek pénze volt. Tehát igen. Nem az, hogy most másfél vagy két év alatt készen kell lennie valaminek. Minden lassan. 13 év alatt. Ugye, volt idő elgondolni, megtervezni, és ahogy az anyagiak engedték létrehozni. Szellemes belülről is ez az új ház, mert a régi az tulajdonképpen berendezésében is egy régi parasztházra emlékeztet, tehát a konyha, a hálószoba, tulajdonképpen a bútorok nagy része. De itt a másiknál egy ilyen furcsa vegyes, tehát se nem egy igazi régi parasztház. A lányod szobájában az a kék-fehér-piros meglehetősen merész dolog egy ilyen nádfedeles házhoz. Hogyan alakult itt a berendezés? Ez valahogy jött. Az a kék-piros, az úgy, hogy meguntam ezeket a barna tónusokat, hogy minden ilyen picikét ilyen barna-fehérbe tartva. És gondoltam egyet, hogy legyen egy kicsit vidámabb. Ez a kék-piros, az is parasztszín tulajdonképpen, csak vidámabb. És akkor ketten nekiálltunk a lányommal, meg még volt egy kislány barátnőm segítség, és lekentük az egészet. És aztán ennek megfelelően aztán én Pestről hoztam ezeket a bútorokat, ezeket a század elejé szecessziós fehér lánybútort, amitől picit féltem, hogy nem fog beleilleni, de aztán úgy néz ki, hogy jól néz ki. A nagy térben, a nagy szobában az a szőlőprés az egészen fantasztikus. És az egész házban minden arra utal, hogy itt tulajdonképpen minden a sok vendégért készül, hiszen ott azt az asztalt nem is tudom, 13-an lehet körülülni. A szőlőprés ülő alkalmatosság. Az ő trónusa. Az ő trónszéke. Hogy jutott hozzá ehhez a fantasztikus szőlőpréshez? Sokan azt gondolják, hogy a vadász az csak lövi a vadat. Pedig ez nem így van, mert többek között ezt a szőlőprést is úgy lőttem, ha úgy tetszik, vadászat közben, illetve vadászat után. Mert hiszen az ember tájakkal, emberekkel ismerkszik meg közben. Az egyik vadászat után egyik pincébe ottan kocintottunk, és mondták, hogy a Jóska most akarja fölfűrészelni a nagy prését. Mondtam, azonnal menjünk oda. Oda mentünk, és kérdem, hogy eladja? Azt mondja, hogy el.
600 forintért és 5 liter borért vettem ezt a prést. Az egyik gerend az el van gyengülve, úgyhogy ezt a prést tartja, és ugyanakkor ülni is lehet. De ez azt mondja, hogy a prések közül is egy egészen különleges darab. Igen, olyan elképesztő szépen átmérője van, hogy nem is tudom, hogy hol lehetett ilyen méretes. Hát akkor még nagy erdők voltak, és nagy tölgyfák. Nagyon sok szép kő vitrínben, ott az ajtó, bejárati ajtó mellett, aztán a falfülkékben. Kolozsvárról valók, a Feleki tetőn van egy patak, ahol fantasztikus kőképződmények vannak, olyan, mintha egy óriás, egy ilyen belefújna, buborékokat fújna a patakba, és az megmerevedne. Ez olyan fantasztikus volt, hogy benéz az ember egy patakba, és mindenhol így ilyen kerek-kerek gömbök. Tehát víz jóformán alig, és hát onnét törtük le ezeket. De nagyon szellemes megoldás, hogy ebben az üvegvitrínben, amin átsüt a nap. Ez már arra készült a köveknek. Már direkt a köveket. És az a falfülke, amiben ez a szép régi kőszobor van. Az a szobor pedig egy szőlőben lévő kőkeresztnek az egyik mellék figurája. A fejét letörték, ez is ott le volt dobva a kereszt alá, és gondoltam, hogy előbb-utóbb úgyis elviszi valaki, és akkor gondoltam, hogy én viszem el. Ez bocsánatos bűn, és azóta itt van a fülkéjében. Néhány éve még szőlője is van itt. Igen, igen, van egy kis szőlő is itt fönn a hegyen, mert ugye ez körülbelül annyi most már, mint ami régen egy paraszgazdának volt, hogy ennek volt egy háza, tehát itt van a ház. Mi volt szőlője, az ott fönt van a hegyen. Akkor volt szekere, lova, hát a helyett van autó, föld az nincs, illetve hát mondjuk a föld 30-40 volt föld helyett, mert körülbelül annyi kelet, meg köves a talaj van. Budapesten egy lakás. Tehát 40 év kemény munkával el lehetett érni azt, hogy elértük azt, hogy meg végül is közösen értük el, hogy körülbelül valami, mint egy hajdani paraszgazdának. Tehát ma valami.